Ebben a mai videóban sziasztok, skacok! Ebben a mai videóban új accountot kezdtünk. Nézzétek, vettünk egy 102-es Roberto Carlos, és most kitróbáljuk, hogy csatárnak milyen csatárnak. Hát akkor kezdjünk bele, és akkor ne hagyjuk azt, hogy próbáljunk Roberto Carlosszal egy gólt rúgni. Hát múltkor valaki a videómban írta nekem az egyik néző, hogy hát, vegyünk egy Roberto Carlos, nézzük meg csatárnak. Mondom, jó, megveszünk. A csapattársam, akivel elkezdtünk a YouTube-ot, hát messziről próbáljuk, úgy gondoljuk, mert azt mondják, hogy hát csatár. Skacok, majdnem bement kétszer is. Úristen, skacok, most nagyon jól megy. Erre most megy egy kis zene. Még haza nem vittem, addig húztam a haját, amíg el nem hitte, hogy én vagyok az egyetlen, az igazi. Én vagyok baby, aki mindenhol megigazít. Gyere velem még minden este szép, ha megbántottalak néha, én most elnézést kérnék. De ígérem, minden este hozzád megyek haza. Tiszta parti baba, apam a partiba rak. Jó, de szép a haj, kikészít ez a csaj. Gyere rám, gyere már, kicsi baba várnak az ágyamnál. Lejjebb vettünk, skacok, egy kicsit a zenét, és megpróbáljuk Szalával egy gólt rúgni. Nem figyeltünk oda, skacok. Roberto Carlos és kivédte. Nézzük, skacok, nézzük. Skacok, azaz, ez gyönyörű volt. Folytassunk egy másik zenével, és akkor ne beszélgessünk, menjen a zene.